Sziasztok! Most azért jöttem, hogy bemutassak nektek egy igencsak érdekes könyvet. Ez pedig nem más, mint Stephen King 4 kisregényt és egy novellát, és az angol várszóban van még egy novella, tartalmazó elbeszélés kötete, illetve gyűjteménye, a Minden sötét csillag sehol. A Minden sötét csillag sehol egy nagyon érdekes fajta válogatás. Mint ahogy említettem, 4 kisregény tartalmaz, és mindegyik kisregény kapcsolódik valamilyen szinten egy adott emberi érzéshez vagy cselekedethez. Legyen az a gabzsiság, a bosszú, az irítség, vagy csak a bizalmatlanság. És azt is bemutatja a történet, hogy lehetséges az, hogy teljesen átlagos emberek, akik ugyanolyan átlagosak, mint ti vagy én, rátérnek a bűn útjára. A legtöbb esetben halálos kimenetelő bűnöket követnek el, bizonyos személyek ellen egy bizonyos motiváció hatására. Az első történetben láthatjuk azt, ahogy egy farmer, egy középkorú farmer és fia összefognak, hogy eltegyék láb alól a farmer feleségét. Ugyanis, mint kiderül, 1922-ben járunk, és terjeszkednek a cégek, felvásárolják a nagy termőföldeket, hogy oda gyárakat építhessenek. A felesége ragaszkodik hozzá, hogy a saját részét akkor ő eladná, és akkor a szomszédba költözhetne egy gyár, ami rossz hatással lenne a férjének a farmjára, és mivel nem tudnak megegyezni, ezért úgy dönt az asszony, hogy márpedig ő ezt az üzletet végig fogja vinni, és a férfi, a férje és annak fia úgy döntenek, hogy megszabadulnak az asszonytól. Nem profi gyilkosokról van szó, éppen ezért a lehetőleg ügyetlen módon gyilkolják meg a feleséget, és sajnos nagyon fájdalmas körülmények között szenved ki. A kútba dobják és betemetik a kutat, de a tetteknek következménye van. Börtönbe egyikük sem kerül. Azért azt elég jól meg kell tanulniuk, hogy minden reakciót egy ellenreakció követ. A második történetünk főszereplője egy krimi írónő, aki elsődlegesen hölgyeknek szánt krimiket ír, egy fonó vagy kötő klubnak a tagjairól. És éppen egy dedikálásra megy, ahogy beszélget a közönségével és a jelenlévőkkel, és igazán menne hazafelé, az autója, nem emlékszem már pontosan arra, hogy defektet kap, vagy hogy más baj történik, de a lényeg az, hogy nem tudja folytatni az útját, és segítségére siet egy nem túl bizalomgerjesztő férfi, aki ahelyett, hogy segítene neki, leüti, elrabolja és megerőszakolja. Ezt követően a nő élete a bosszú körül kezd el forogni, és agartalanul is olyan lesz, pontosan ugyanolyan, mint azok a gonosztevők, akikről eddig írt. Ugyanis mindent elkövet annak érdekében, hogy levadásza ezt az erőszaktevőt, és ahogy azt a nő is megfogalmazta, az egész élete kezd olyan lenni, mint mondjuk a Bosszúvágy című filmekben, amiben Charles Bronson alakította a főszerepet, tehát valami azokhoz hasonló helyzetbe kerül. A harmadik történet főszereplője egy irigy férfi, aki a legjobb gyerekkori barátjára irigy, akit gyerekkora óta ismer, és látta, hogyan lesz sikeresebb és gazdagabb ez az ember, és ez jön még az is hozzá, hogy a gazdag barátja feleségül vette azt a nőt, aki neki is eredetileg tetszett. Elmegy Derrybe, igen, jól gondoljátok, közel lesz azhoz, legalábbis egy hozzá végtelenül hasonló teremtményhez, ugyanis találkozik egy férfival, aki felajánlja neki, hogy bizonyos szolgáltatásokat megad neki, cserébe kér valamit. A férfi, mivel egy rákos, megkapja a lehetőséget, hogy meghosszabbítassa az életét ezzel a rejtélyes üzletemberrel, akinre utal King, hogy kicsit bohócszerű alakja van itt ott, és az erejéből ítélve szerintem határozottan ez ugyanaz a teremtmény, ugyanabban a fajba tartozó teremtmény, amiben az is tartozott. Na szóval, alkut köt az ördöggel, és nem a saját életét kell feláldoznia, hanem valaki másnak az életét. És ezzel foglalkozik ez a kisregény, hogy akkor megéri-e azt az áldozatot, amit meg kell hozni. Megéri-e tovább élni, meggyógyulni a rákból úgy, hogy közben valaki másnak megy tönkre az élete. Az utolsó kisregény pedig egy feleségről szól, aki látszólag tökéletes házasságban van a férjével, a férfi. Nek jól menő üzlete van, nagyon profi, sármos, tehát minden, amit el lehet képzelni. Nagyon jó családapa, igazi, mint a férj. Csak hogy van egy sötét titka. A felesége egy kis kutatás után rájön arra, hogy
A férjének van egy titkos doboza, amiben azokat a tárgyakat őrzi, amiket nem akarja, hogy a felesége lásson. De a feleség persze felnyitja azt a dobozt, és rájön, hogy milyen mocskos titkai vannak a férjének. Nem ömöl, hogy mi az, de elég erős titok. Ha össze kéne foglalnom ezt a kis regényt, akkor azt mondanám, hogy ez kb. Olyan, mint amikor az, hogyha azt mondanám, hogy az átlagember találkozik a saját sötét oldalával. Így lehet összefoglalni együttesen ezen kis regények tartalmát. Van kit a bosszú, van kit az irítség, van kit a gyanakvás, és van, akit a kapzsiság vezet az útjára, de mindannyian elkövetnek valamilyen bűnt, és mindegyiknek köze van valamilyen emberélet elvételéhez. A plusz egy kis novelláról pedig inkább nem beszélek, mert lehet, hogy a magyar kiadásból kimaradt, de higgyetek el nekem, hogy nem maradtatok le semmiről, mert nem egy nagy vasszizdász. A minden sötét csillag sehol igazából hozza a szokásos Kingi színvonalat, a prózára és a karakterekre most sem esett semmi negatívum, és a történet is nagyon sokszor feszes. Például az első kötetnél nagyon-nagyon-nagyon érezni a feszül... az első történetnél nagyon érezni a feszültséget, nagyon érezni azt, hogy King itt nagyon elemében volt, nagyon jól szőtte a történetet, és nagyon jól kezelte a karaktereket. És ez az összes történetre elmondható, viszont ott már meglátszik az a fajta hullámzás, hogy van, amikor oldalak mennek el egy apró részletnek a kibontására, aminek csak később lesz fontos jelentősége, viszont amikor jelentősége lesz, akkor üt. És még annyit szeretnénk ezekhez hozzátenni, amiket én most mondtam nektek, hogy ez a kis regény kollekció, a Minden sötét csillag sehol, egy nagyon jó kezdés is, hogyha valaki nem tudja éppen, hogy kinek melyik történetével kéne kezdenie, akkor azt tudom javasolni, hogy ezt a kis regény válogatást ütemezze be, mert ezek rövid írások, úgyhogy akár egy ilyen kötetnek az elolvasásából már érezhető az, hogy akkor most King az nekivel való-e vagy sem. Mert ugyanez a kötet nem mutatja be King valamennyi arcát, és nem a legkimagaslóbb formában mutatja be King írás mesterségét, de egy kellőképpen izgalmas és érdekfeszítő, mély lélektani búvárkodásnak is nevezhetném ezt a kötetet, és akinek ez tetszik, tehát aki szereti, hogyha King a könyvek ilyen pszichológiai jellegűek inkább, mint tényleges horror stílusúak, avagy nincs bennük túl sok vér, vagy túl sok bélontás, vagy hasonló, vagy nincs tele szörnyekkel, inkább így fogalmazok, akkor az is kerülheti ezt, ugyanis ebben a kötetben inkább pszichológiai horrort tapasztalunk, semmint a klasszikus értelemben vett szörnyes, ijesztgetős, okkult horrort. Tehát ez olyan messze áll a Lovecrafti horrortól, mint Budapesthez Makó. Végszóként a Minden sötét csillag sehol egy kellőképpen jól összeválogatott kisregény kollekció Stephen King írásaiból, én legalábbis teljes szívvel tudom nektek ajánlani. Szerintem egy nagyon jó válogatás, nagyon jó karakterekkel, nagyon emberi történetekkel, izgalmas, feszes prózával, másod pedig kellőképpen terebélyes, szinte minden leíró, és King szerencsére mind a kettőnek a mestere. Úgyhogy ha valakinek egy King, ha szeretné valaki kipróbálni Kinget, akkor ez a kollekció szerintem teljesen jól fog működni. Ne a novellás köteteivel foglalkozzatok, ne is a kisebb regényeivel. Szerintem jobban jártok, hogyha ezzel a kis regény kollekcióval kezditek, ha még nem olvastatok eddig Kinget. Én ennyi voltam mára, hamarosan újra találkozunk, addig is sziasztok, és olvassatok sokat!